Utazás a jövőbe, a Creaszkóla pályázatára érkezett alkotásokból nyílt kiállítás arról, hogy képzelik a diákok a jövő iskoláját, otthonát és közlekedési formáit. Megjelent a 2020-as Szociális Kalauz. A kiadvány összegyűjti azokat az ellátásokat, támogatási formákat, melyeket igénybe vehetnek a budaörsiek. És az ország vezető zenepedagógusait hívta meg a Leopold Mozart Zeneiskola mesterkurzusaira. A szakmai napok továbbképzések a tanároknak és a diákoknak. Kezdődik a Városi Magazin. A stúdióban Kálai Lajos. Jó estét kívánok! Környezettudatos, zöld parkos iskolában tanulnak majd, és lehet, hogy légpárnás repülőhengerrel mennek suliba a jövő iskolásai. Legalábbis így képzelik a Városházán megnyílt kiállításra érkezett pályázati munkákban a diákok. A pályázatot az idén Budaörsön induló Creaszkóla 8 osztályos magángimnázium alapítói írták ki. A feladat az volt, hogy a jövő iskoláját, közlekedési formáit és otthonait tervezzék meg a diákok. Nekem, amikor a pályázatnak a kiírását láttam, először egy Verne könyv jutott eszembe, aztán a Huxleynak, nem tudom, ezt inkább a gyerekek biztos nem, de a felnőttek közül biztos többen ismerik a Szép új világ című könyvét, amit én ilyen késő kamasz, korai felnőtt koromban olvastam, és hát eléggé elgondolkodtató, filozófikus alapú könyv. Remélem, hogy a jövő az nem egészen olyan lesz, de Verne például egész jól eltalálta a Holdra utazásnak a történetét. Azt nem mondom, hogy napra pontosan, de nagyon sokat nem tévedett. Stílusosan a régmúlt egy-két izgalmas jövőképének a felidézésével nyitotta meg a Városháza aulájában Bittinkov Tamás azt a különleges tárlatot, amely gyerekek munkáin keresztül mutatta meg a jövő egy-egy lehetséges szegmensét. Az Utazás a jövőbe kiállítás ötlete alapvetően a Budaörsön újonnan induló középiskola, Creaszkóla iskola alapítójának a fejéből pattant ki. Szerettük volna azt elérni, hogy Budaörsön minden gyerek legalább egy napot egy évben újszerű dolgokkal, innovációval foglalkozzon, gyűjjenek össze, beszélgessenek és barkácsoljanak. Úgyhogy a jövőt választottuk témaként, ami a sok gyereknek meg felnőttnek a fantáziáját megmozgatja. 3 témát tűztünk ki. Az egyik, hogy milyen legyen a jövő iskolája. Kicsit provokáltuk a gyerekeket, meg az iskolákat, hogy vajon erről mit gondolnak. A másik az a jövő járműve volt, hogy fogunk 2100-ban közlekedni. Nagyon érdekes dolgok készültek. A harmadik pedig, hogy fogunk élni néhány évtizeden belül, különösen így az energiahatékonyság témája volt terítéken. Mindhárom témában rengeteg alkotás érkezett, többségében budaörsi 4. és 5. osztályos diákok küldték el a munkáikat. Ezek közül a legjobbak kerültek kiállításra és díjazásra. A harmadik Takács Lőrinc és Takács Vencel közös munkája lett. A második helyen Bartyik Szofi végzett, az első pedig Reményi Kovács Dávid 4. osztályos tanuló lett. Ő a jövő egyik légpárnás járművét készítette el. Van benne lámpa, és be lehet kapcsolni, meg itt van hátul a motorja. És mivel közlekedik, ez milyen meghajtásúnak álmodtad meg? Mi Itt lesz az üzemanyaga? Ezek ilyen nagy ventilátorok, amik fújják a levegőt, és úgy mozog, csak ez lejött, és akkor úgy repül. Tehát akkor légpárnával közlekedik. Igen. Egy ilyen játékos kiállítás kapcsán is azért az emberek nagyon komoly gondolatok jutnak az eszébe, és tényleg az lenne az igazán jó, hogyha az iskola ezt erősítené a gyerekekben, adj olyan szemléletet, ami arra készíti föl őket, hogy hogyan változik a világ. Ehhez kompetenciákat kell, és nem felesleges bebiflázott szövegeket az iskolában nyújtani a gyerekeknek, és nem véletlenül mondtam azt, hogy én úgy szeretném látni a jövő iskoláját, hogy oda a gyerekek minden nap boldogan mennek be, és aztán amikor elvégzik az iskolát, akkor életképes, eligazodni képes, véleményt, tehát vitatkozni képes felnőttként vagy fiatal emberként kerülnének ki onnan. Minél fiatalabbak a gyerekek, annál kreatívabbak, és az látszódott, hogy a 4-esek, 5-esek elképesztő dolgokat találtak ki, és sziporkáztak, és lehetett látni, hogy a nagyobbak is jó ötleteket hoztak. Ők egy picit lestek az internetről, meg egy-két helyről, de látszott az eredeti elképzelés sok mindenben, úgyhogy nagyon gazdag a tárlat. Mennyire volt titkolt cél, hogy majd egy olyan generáció női
jön fel ezekből a talán harmadik, negyedikes fiatalokból, akik majd mondjuk a Krea Schoolának lehetnek a növendékei? Volt ilyen elképzelés is, hogy találjuk meg azokat a gyerekeket, akiket érdekel maga a kétkezi alkotás, meg maga az a komplex tanulás, ami úgy működik, hogy utána mennek információknak, utána néznek, leülnek és valamit alkotnak. Úgyhogy ilyen szempontból a deszka modell, illetve a terv az ezért is került bele, mert szerettük volna megmutatni azt, hogy a mi iskolánkban majd miket fogunk csinálni. Például az a ház, ami most itt van mögöttünk, úgy gondolom, hogy egy 7-es, 8-os gyerek már meg fogja tudni építeni. Az igazán jó az lenne, hogyha az önkormányzati iskoláknak is meg lenne adva az a szabadság, az ott dolgozó pedagógusoknak is meg lenne adva az a szabadság, hogy nem 10%-ra korlátozzák azt, hogy milyen módon térhetnek el az alaptantervtől. Ha az alaptanterv nem ideologizálni szeretne, hanem tényeket, valóságot bemutatni történelemből, irodalomból, ha nem agyonterhelnék őket, nem többféle kötelező olvasmány lenne, hanem egy, és azt közösen választhatnák ki, de az alapján gondolkodva, mérlegelve, érvelve tudnának foglalkozni, és megszeretni az irodalmat, és akkor majd sokkal több könyvet el fognak olvasni, mint így, amikor rájuk van erőltetve sok minden. Szóval nagyon sok gondolat merül az emberben föl. Én annak örülnék, hogyha az önkormányzati iskolák lehetnének újra a régi önkormányzati iskolák, és azok is szárnyalva mellettük az egyházi iskoláknak, a magániskoláknak, az alapítványi iskoláknak is megvan a helyük, és mindenki választhatna, és ez mindenki számára jó lenne, hiszen egymással versengve egyre jobbak lennének ezek az intézmények. Hogy merre is halad majd a magyar oktatás, azt a jelenlegi tendenciák mellett nehéz lenne megjósolni, az viszont biztos, hogy a kiállított munkák egy rendkívül modern, színes és fejlett világot vetítenek elénk. Kezemben az önkormányzat új szociális kalauza. Ez gyakorlatilag egy könyv, egy kiadvány, ami 5 éve jelent meg utoljára, most pedig itt van a legújabb kiadványa, 2020-as. A stúdióban pedig Kövesdi Gabriella, aki a Polgármesteri Hivatal szociális és egészségügyi irodavezetője. Kezicsokolom, jó estét kívánok! Üdvözlöm a nézőket! Ez az önkormányzat által adott szociális támogatásokat, segítségeket foglalja össze. Miért van arra szükség, hogy ezt egy könyvszerű formában is megjelentessék? Én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy az információk eljussanak azokhoz, akik valamilyen segítségre, támogatásra szorulnak, nagyon fontos, hogy legyen egy ilyen kis összefoglaló brossúra, tulajdonképpen egy ilyen kis könyvecske, amit ugye akár nem csak a rászorulók, de az orvosok, a szociális dolgozók, a bölcsődei dolgozóktól kezdve, tehát nagyon sokan, akik a segítő szakmában dolgoznak, azok át tudnak adni. Tehát egyrészt ők is megismerik a szociális ellátórendszert, másképpen pedig ők is át tudnak adni egy ilyen kiadványt, és akkor konkrétan segítséget tudnak nyújtani. Gondolom, ők megkapják, tehát akik ezzel dolgoznak, azok megkapják, az állampolgárok meg bemehetnek a polgármesteri hivatalba és elvehetik? Igen, bejöhetnek a polgármesteri hivatalba, illetve hogy az intézményeknek is kiküldtük, tehát ott is lehet kérni ilyen nyomtatványt, nyugdíjas kluboknak eljuttattuk, a szociális intézményekbe, illetve hogy említettem, hogy a bölcsödébe, művelődési központba, orvosoknak is el fogjuk juttatni. Ugye amikor az előző megjelent 2015-ben, akkor alakult át jelentősen a szociális rendszer, tehát gyakorlatilag államosították a szociális ellátást, és azt mondták nagyon leegyszerűsítve, hogy az önkormányzat adhat, amire pénze van. Ehhez képest akkor most mi változott 2015-höz képest, hogy ismét ki kellett adni a kiadványt? Jelentősen, drasztikusan átalakultak azok a támogatási formák, amiket az önkormányzat ad? Igen, tulajdonképpen átalakultak. Ez az átalakulás mindig azt jelenti, hogy a jogosultsági feltételeken változtatunk. Egyrészt ugye a jövedelem határon, tehát ilyen új támogatási formákat már nem nagyon vezetünk be, hanem az úgymond ez a települési támogatás, az a támogatási forma, ami többféle élethelyzetre ad megoldást vagy segítséget, és ezért mindig ezeket a jogosultsági feltételeket változtatjuk a helyi rendeletben, illetve hát ugye folyamatosan, mert azért van benne a járási hivatalról, intézményekről, intézményvezetői változások is vannak, tehát hogy az elmúlt 5 évben azért voltak változások, és ezeket is beírjuk ebbe a kiadványba. Van ebben olyan, ami kötelező feladat, tehát amit minden önkormányzatnak el kell látni, vagy ami ebben szerepel, az mind önként vállalt, tehát a budaörsi önkormányzat adja, mert megteheti?
Tulajdonképpen igen, a 95%-a az, amit a budaörsi önkormányzat ad, de van benne például ugye, amit a járási hivataltól igényelhetnek az arra rászorulók, az egészségügyi szolgáltatása jogosultság, vagy az ápolási díj egyes esetei, a közgyógyellátási igazolvány, tehát erről is egy rövid információt adunk, hogy ezeket már a járási hivatalnál kell igényelni. Akkor, amit említett, arra hadd kérdezzek rá, ugye most ezzel van tele a sajtó, hogy megváltozik a rendszer. Eddig is elméletileg csak azt látták el az egészségügyi intézmények, akinek volt társadalombiztosítása. A gyakorlat az volt, hogy ellátták, aztán maximum kapott egy számlát, amit ha nem fizetett ki, akkor behajtotta a NAV. Most viszont úgy változik a törvény, hogyha megjelenik valaki az orvosnál, akár a házi orvosnál vagy szakorvosnál, akkor nem látják el, csak akkor, hogyha fizeti a társadalombiztosítást. Magyarul mindenkinek érdeke, hogy fizesse a társadalombiztosítást. De ha nem tudja fizetni, akkor mehet a kormányhivatalhoz. A kormányhivatal, hogyha nincs jövedelme, és ezt igazolja, hogy miért nincs és hogy nincs, akkor elméletileg engedélyezi az orvosi ellátást. És hogyha a kormányhivatal mégsem engedélyezi, mert van jövedelme, de nagyon alacsony, abból már ezt nem tudja kifizetni, akkor pedig ad segítséget az önkormányzat. Szóval hogy van ez? Ez úgy van, sajnos ez az újabb rendelkezés, de hát tulajdonképpen eddig is ez valamilyen formában igaz volt, illetve a szociális törvényben van ez az úgynevezett egészségügyi szolgáltatásra való jogosultság, ami 2013-ban, jól emlékszem, átkerült a kormányhivatalokhoz. Ennek olyan alacsony a jogosultsági jövedelem határa, ilyen 25 000 forint körüli egyfőre eső jövedelem, hogy nagyon kevesen férnek ma már bele, tényleg csak az, aki mondjuk a 22.800 forintos aktívkorú ellátást kapja, hogy nagyon alacsony rokkantsági valamilyen juttatása van. Bocsánat, megakasztom, ha valaki nem dolgozik, akkor nem mehet a kormányhivatalhoz, hogy nekem most éppen nincs munkám, tessék helyettem kifizetni, ugye? De mehet, hogyha mondjuk munkanélküli, de csak de nem alatt kap a 3 hónap ellátást. alatt, amíg regisztrált munkanélküli, vagy utána is? Addig van ellátása a 3 hónapig, utána nincs ellátása, ha nem Világos. jogosult a 22.800 forintos aktívkorú ellátásra, de azzal együtt sem jár együtt tehát akkor sem jogosult az egészségügyi, nem feltétlenül lesz jogosult az egészségügyi ellátásra, de ezzel az alacsony jövedelemmel már mehet és kérheti ezt az egészségügyi szolgáltatásra jogosultságot. De akkor itt nincs is határ, tehát nincs az, hogy ajánlottunk már neked 5 munkát, egyiket se fogadtad el, vagy egyik helyen sem feleltél meg, hát akkor mi nem fogjuk helyetted kifizetni. Mondja ezt az állam. Igen, de ez nem feltétele egyébként. Tehát lehetnek olyan élethelyzetek, ahol, és ráadásul ugye ezt a szociális törvény az elmúlt években be is szigorította, hogy például a 60 évesnek is, tehát nem százalékolják le, de valamilyen szinten egészségkárosodott, és a munkaügyi központtal tartania kell a kapcsolatot, és munkát kellene, hogy találjon. Tehát itt elsősorban ugye mindig azokat a beteg embereket érinti, akiket most már úgymond nem százalékolnak le, de a munkaerőpiacon nem csak azért nem tud elhelyezkedni, mert mondjuk esetleg a kora miatt, hanem esetleg azért is, mert beteg, egyszerűen beteg, de ilyenkor ezt kérheti, ezt az egészségügyi szolgáltatást. Ja, és még arra nem tértem, hogy igen, hogyha a kormányhivatal elutasítja, igen, akkor természetesen, ha az önkormányzathoz fordul, akkor megint bizonyos jövedelemhatárig az önkormányzat tud neki egy pénzbeli támogatást adni, ezt a települési támogatást, amivel ő be tudja fizetni ezt a havi 7000 pár száz forintot. Világos, tehát nem kifizetik helyette, hanem pénzt adnak, amiből azt remélik, hogy akkor majd befizeti. Igen. Én, ahogy olvasom, a gyógyszertámogatástól az ingyenes üdülésig, a szemétszállítási díj átvállalástól a lakások akadálymentesítéséig számos dologról szól ez a tájékoztató. Melyik a leggyakoribb? Mit kérnek a leggyakrabban és a legtöbben? A leggyakrabban ezt a települési támogatást kérik. Ugye egyrészt van olyan, hogy rendkívüli élethelyzetre, és ez a gyermekes családok ugye a gyerekvédelmi támogatásként kapják meg. A egyéb családok, hogy így mondjam, tehát ahol nincs kiskorú gyermek, ott pedig krízis támogatásként kapják meg. Tehát itt mindig az indok valamilyen alacsony jövedelem, valamilyen váratlan kiadás,
betegség, stb. És a másik pedig még a gyógyszertámogatás, amit elég gyakran és elsősorban az idősek igényelnek. Itt magasabb egyébként a jövedelemhatár, hiszen ugye Budaörsön körülbelül olyan 130 000 forint körül van egy átlagnyugdíj. Ez az országos átlagnál egy kicsit alacsonyabb. Ugye van egy karácsonyi támogatás az időseknek, innen tudjuk, hogy most 130 000 forint ennek a karácsonyi támogatásnak a jövedelemhatára, de itt ugye ez csak a 70 éven felülieknek van, hogy most például 1220 fő volt, aki ezt a nyugdíjintézettől kaptuk meg ezt a adatot. És ők miért pénzt kaptak? Mert ugye régen csomagot kaptak. Hát azért, mert ez a csomag is olyan volt, hogy ugye akkor mind az 1200, tehát hogy kik azok, akik egyöntetően mondjuk kapjanak csomagot, ez úgy volt, hogy aki a polgármesteri hivatalba ugye be kellett jönni, jelenkezett, most jogos, nem volt jövedelemhatár, tehát ez egészen már eszkalálódott. Volt, aki már unta úgymond, hogy minden évben mézet kap, hogy minden évben lisztet kap, vagy olajat kap, és akkor volt ez, tehát hogy ez szerintem abból a szempontból sokkal igazságosabb, vagy sokkal méltányosabb, inkább ezt mondom, hogy ugye minden évben vannak, akik kikerülnek, mert mondjuk emelkedett a nyugdíjuk, de vannak, akik bekerülnek, mert mondjuk újabb, vagy tehát, hogy újként állapítják meg, vagy új nyugdíjasok lesznek, és akkor tehát megkapja ezt a 10 000 forintot, házaspárok is megkaphatják. Nem biztos, tehát vannak köztük olyanok, akik rendszeresen mondjuk az önkormányzat segítségére szorulnak, de vannak köztük olyanok is, akik mondjuk soha nem jönnek az önkormányzathoz, vagy azt mondják, hogy soha nem kaptak meg, ők nem kérnek semmit az önkormányzattól, és ezt nagyon jó néven veszik ezt a gesztust. Mert ők is megkapják. A postás kiviszi. Igen, a postás kiviszi, és akkor egy ünnepségre meghívjuk őket, és ott mindig nagyon jó hangulat van, és jó látni tényleg a nyugdíjasokat, és nagyon, nagyon örülnek ennek a támogatásnak. Tehát sokkal nagyobb sikere van. Van, aki még mindig a csomagot keresi, de valahogy ennek a 10 000 forintos támogatásnak sokkal nagyobb sikere van. Van-e rezsitámogatás? Tehát akinek alacsony a jövedelme, és nem tudja kifizetni a vízt és a gázt, akkor kérhet-e segítséget? Van. De ebből ugye kétféle támogatás van. Egyrészt van, amit havonta megkap egy lakásfenntartási támogatás. Ez családosok esetében 4 000 forint, egyedülállók esetében 5 000 forint. Havi támogatás, ezt elsősorban a szolgáltatóhoz utaljuk, tehát villany, gáz, BTG, ezt nem kapja meg készpénzbe. Hát feltéve az, akinek mondjuk, mert van olyan idős, akinek nincs 5 000 forintos villanyszámlája, és hogy ne gyűjjön neki ugye ez a pénz, akkor neki pénzben adjuk oda. A másik pedig, hogy van egy adósságkezelési támogatásunk is, tehát aki valami miatt fölhalmoz 6 hónapon keresztül egy adósságot, akkor ezt, hogyha ez nem haladja meg ez az adósság a 500 000 forintot, akkor és ő vállalja, hogy ennek a 25%-át az adósságának befizeti, törleszti, akár havonta, akár egy összegben, akkor az önkormányzat a többit kifizeti a szolgáltató felé szintén. Mit jelent az, hogy üdülési támogatás? Kik kaphatják ezt meg? Mekkora összeget? Mire lehet? Hogyan lehet fordítani? Nagyon jó, hogy beszélünk róla, mert most február 28-ig lehet beadni ezt az üdülési támogatási kérelmet. Ez nagyon népszerű, több száz idős, már az elmúlt 15 éve szervezzük úgymond ezt az ingyenes üdülést. Itt szintén az öregségi nyugdíjasok, vagy rokkantnyugdíjasok kérhetik, és jövedelem határhoz kötött ez is. Most nem régen emeltük az egyedülállónál 142 500 forint, és most nem emlékszem pontosan, azt hiszem 114 000-re emeltük a családosoknál. És ezt készpénzben megkapja, aki kéri? Nem kapja meg. Nem, tehát, hogy ez a jövedelem határ, igen? Ez a jövedelem határ, tehát, hogy akinek a nyugdíja ezt az összeget nem haladja meg, akkor azt kérheti, van egy kérelemnyomtatvány, tehát február 28-ig lehet beadni, és akkor mi a létszám függvényében, egyébként ebben az évben 20-an jelentkeztek, de tavaly 76-an voltak, és akkor bekérünk ajánlatokat. Most az elmúlt 3 évben már Gyulára mentek az idősek, ott találtunk egy nagyon jó 3 csillagos szállodát egyébként, félpanziós, svédasztalos ellátással, és akkor
és busszal jutnak el oda az idősek. És nem is kell hozzájárulniuk? Tehát teljes egészében az önkormányzat fizeti? Teljes egészében az önkormányzat fizeti, és akkor mi szervezzük. Világos, ez nem arról szól, hogy valaki kinéz egy utazási irodánál egy utat, és hát erre most nincsen pénzem, akkor adjon támogatást az önkormányzat. Egyébként azt említette, hogy települési támogatás címen nagyon sok mindenre adnak támogatást. Hol van az a határ? Ki dönt arról, hogy mire adnak és mire nem? Nyilván, ha itt most a héten nagyon nagy szél volt, ha valakinek leviszi a ház tetejét, akkor mondjuk erre kérhet. De valaki azt mondja, hogy hát a fiam jár judózni, mondjuk kell neki egy új ruha, vagy el kell menni egy versenyre, erre adjanak segítséget. Erre is adnak? Hol a határ? Hát ez mindig egyedi döntés kérdése, tehát ez nagyon nehéz megfogalmazni, hogy most mennyit. Általában van egy ilyen 10 000 forintos támogatási összeg, mondjuk aki minden hónapban jön, akinek tulajdonképpen az életben maradásához ez nagyon fontos, ez a havi 10 000 forint, most ebből, hogy a rezsie egy részét fizeti, vagy élelmiszert vesz, de ilyenkor a téli időszakban ugye van tüzelő támogatásunk is, amit szeptember-októberben szoktunk, tehát konkrétan fát vitetünk ki az arra rászorulóknak, de amikor valaki tüzelő támogatást kér, vagy esetleg be is csatolja, hogy ő vett 10 mázsa fát, 30 akárhány ezer forintért, akkor ehhez például 20 vagy 30 000 forintot támogatást szoktunk adni. Tehát ez mindig az adott kérelmezőtől függ. Tehát, hogy itt nagyon... Tehát nagyon körültekintően kell eljárni, és én mindig arra kérem, meg mi úgy dolgozunk, vagy ilyen elvek mentén dolgozunk, hogy az arra rászorulónak tényleg segítséget nyújtsunk. Most ez, hogy 10 000 forint, vagy 100 000 forint, vagy tényleg az, hogy a tetőt levitte, és mondjuk akkor a Szociális Bizottságnak van egy méltányossági jogköre, hogy akkor a Szociális Bizottság méltányosságból mondjuk ez egy elég magas összeg, mert az egy közel 200 000 forintos összeg, amit a bizottság megítélhet, akkor ezek mindig egyedi ügyek. Tehát mi mindig úgy dolgozunk, hogy megnézzük azt az élethelyzetet, meg a kolléganőim is, és az alapján döntünk, hogy most ki mennyi támogatást kap. Nem mindegy, hogy egyedül él, nem mindegy, hogy beteg, nem mindegy, hogy hány gyereke van, milyen körülmények között lakik, albérletben él, van munkája, nincs munkája, tehát nagyon-nagyon sokféle élethelyzet van. A lényeg az, mindig az vezérel bennünket, hogy aki segítségre szorul, annak tudjunk segíteni. Legyen így, ajánlom még egyszer mindenkinek a figyelmébe a szociális kalauzt, azoknak is, akik esetleg mondjuk nem szorulnak szociális támogatásra, de érdeklődnek az iránt, hogy mégis milyen támogatásokat ad az önkormányzat. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm a meghívást. Az ország vezető zenepedagógusait hívta meg a Leopold Mozart Zeneiskola a mesterkurzusaira. A gyerekeknek ez azért jó lehetőség, mert olyan tanár egyéniségekkel találkozhatnak, akik a hétköznapjaikban nem tanítják őket, és új megközelítésből új tanácsokat kaphatnak. Az iskola tanárainak pedig továbbképzést jelent találkozni elismert és tapasztalt kollégákkal. A következő percekben a legutóbbi szakmai napról tudósítunk. Különleges élményben lehetett része a Leopold Mozart Zeneiskola csellós növendékeinek február elején. Dávid Krisztina Gordonka művész, a Tóth Aladár Zeneiskola tanára látogatott el hozzájuk egy mesterkurzus keretében. Meghallgatva a kurzuson résztvevő diákok játékát, igyekezett hasznos tanácsokkal vagy éppen egy-két mesterfogás bemutatásával elmélyíteni a tudásukat, ötleteket adva a diákok tanárainak is a mindennapi munkához. Leopold Mozart Zeneiskola rendszeresen szervez mesterkurzusokat, ahová az ország vezető zenepedagógusait hívjuk minden szakra. Most éppen a mai nap az egy csellós szakmai nap, de ugyanígy tartunk zongorából, fuvolából és legkülönbözőbb hangszerekből. Ez azért egy nagyszerű rendezvény, mert itt összetalálkoznak a gyerekek olyan tanárokkal, tanáregyéniségekkel, akik a hétköznapjaikban nincsenek benne, és akiktől nagyon sok pluszt kapnak és tanulnak. Ugyanígy a tanáraink is tanulnak tőlük, hisz
hiszen nekik ez egy továbbképzés is egyben. Volt olyan, aki egy versenyre kiválasztott, alapvetően már jól kidolgozott darabját hozta el a mestertanár elé, és volt olyan is, aki az éppen aktuális feladatát mutatta be, annak a felépítéséhez kérte a vendégművész segítségét. Én nagyon-nagyon szeretem. Nekem nagyon nagy kihívás, hogy ugye ismeretlen gyerekek, mert nyilván én is tanítok, azokat ismerem 8-9-7 év, tehát bármennyi ideje, és az teljesen más attitűdöt igényel, mint hogy egyszer csak itt ül egy idegen kisgyerek. Ugye nagyon fontos, hogy én nem sugározhatok semmi negatívumot, tehát mert az őt lehúzná, tehát hogy akármilyen szinten van, nekem az pozitívan kell értékelni, és abból megpróbálni építkezni. Nem érzem nehéznek, tehát ez hál' Istennek úgy érzem, hogy ez nekem így szokott menni, és jó, tehát mindig jó kapcsolatot szoktam érezni a gyerekek és köztem, és hogy nem érzem, hogy ez valami nagyon nagy feszültség lenne, akkor valószínűleg nem is csinálnám. Most lesz jó! Aha, csak tisztítsuk ki, lazíts ki a kezedet, figyelj, lazíts ki, Oké, na most tedd fel újra. Nem kell félni, nem bántalak, hidd el. Nagyon jó. Na most gyönyörűen lenyomtad, most hallgassuk meg. Bár a viszonylag rövid, 15-20 perces kurzuson Boróka nagyon sok instrukciót, ötletet kapott a játékának a csiszolásához, ennek ellenére kimondottan könnyen és örömmel vette a segítséget. Egyáltalán nem ijedt meg, a megilletődöttség inkább akkor jelentkezett nála, amikor a tapasztalatairól kellett nekünk beszámolnia. Nem volt nagyon nehéz is. Azokat az instrukciókat, amit itt adott a könyököt tartásáról, vagy mondjuk a vonónak a kezeléséről, az mennyire segített neked abban, hogy később szebben, jobban játsszál? Hogy érzed? Segített. Mi volt a legizgalmasabb? Már magán az órán. Mindent szeretek benne. Általában én ilyenkor tulajdonképpen nem is a gyereknek adok, mindig úgy érzem, hogy a tanárnak adok ötleteket, hogy esetleg mihez tudna nyúlni, hogy még finomabban, még szebben sikerüljenek dolgok. Inkább talán én ilyenkor, vagy nem ilyenkor, én általában én nagyon zene irányból közelítek, és azt próbálom, hogy a zenén keresztül valami kis technikai dolgot még finomítani, csiszolni, mert hát nyilván általában azt hiányzik belőle mindig jobban. Nekem nagyon hasznos volt, mondjuk én már ismertem őt korábbról, mert a tanulmányaim alatt nála hospitáltam, tehát így tőle tanultam tanítani. Hát sok minden olyan dolgot is mondott, amit én is szoktam a gyerekeknek mondani. Nyilván ez egy hosszabb folyamat, amíg ez beérik a gyerekeknél, hogy nem kell minden egyes alkalommal úgy előről kezdeni mindent, mint most hallanának valamit először. Szóval ez egy ilyen nehéz dolog, de nagyon hasznos volt, és szerintem a gyerekeknek is jó az, hogy nem csak egy embertől hallják ugyanazt, hanem több embertől, több megfogalmazásban is. Ha most itt Borókánál nézzük, mennyire segíthet neki például az, hogyha ugyanazokat a dolgokat több szempontból több tanártól hallja? Szerintem neki segíthet, mert hát ő egy ilyen kis halkszavú, kis szelíd gyerek, és igazából arra jó ez neki leginkább, hogy tényleg megérezze azt, hogy attól, hogy ilyen kis vékonyka, hogy neki is van karsúlya, és hogy használja bátran. Szuper! Zseniális vagy. Első két hang, akkor is, ha piánó, ott indul a darab, elindítjuk. Letesszük az ujjunk, és ott hagyjuk. Eddig, jó? Ennyit, ezt a két ütemet mutasd meg nekem. Zeneiskolánk testvérkapcsolatokat ápol a Biatorbágyi Zeneiskolával, úgyhogy ez a kurzus, ami most létrejött, ez egy nem rendkívüli alkalom, hanem már 6. vagy 7. éve fölvettük egymással a kapcsolatot, igazából tankerületi szinten, de legerősebben velük vagyunk kapcsolatban, és évről évre megismétlődik egy ilyen csellós szakmai nap, amikor mi összehívjuk a növendékeinket, hívunk külsős, illetve a tankerület más iskolájából is növendékeket, tanárokat, és ezeket az alkalmakat kifejezetten arra használjuk, hogy egyrészt nekünk szakmailag egy
lehetőség legyen fejlődni, tanulni egymástól is, meg a meghívott vendégünktől, illetve a gyerekeknek is valóban egy nagyon komoly lehetőség arra, hogy azokat a dolgokat, amiket hallanak tőlünk, azt mástól is hallják, azt, hogy másoknál ugyanazok a problémák, ugyanazok a nehézségek, ugyanazok a feladatok, és hogy ebben ők megerősítést kapnak. Illetve amikor olyan alkalmat szervezünk, előfordult már ilyen is, főleg Biatorbágyon, amikor inkább a közös zenélésre helyezzük a hangsúlyt, hogy akkor nekik lehetőségük van, hogy akár ott egy új darabon keresztül együtt muzsikáljanak. Tehát, hogy ezeknek életre szóló élményei vannak, élményeket kapnak, amik biztosak vagyunk benne, hogy a tanulásukba is beépülnek, meg az ő kis személyiségükbe. Úgyhogy nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ez az elkezdett évről évre megtartott alkalom soha nem maradjon el. Nagyon jó, ide kérem szépen. Így, nyugodtan mondd, hogy de jó, végre pihenhetek, hagyd dolgozom, ez az öreg nyanya itt. Engedd bele, encsenítben, most van benne levegő. Nem baj. Engedd vissza, itt is kellett volna levegő. Na most megvan a karsúlyunk, gyere ide bele. A Városi Magazin után jön Bétót László és az Egy falat kenyér és egy csipetnyi szó című műsor, de még előtte hétvégi budaörsi programajánló. Diafilmvetítésre várják a gyermekeket a Városi Könyvtárba szombaton 10 órára, utána lehetőségük van rajzolásra, olvasásra. Élményfestés lesz az 1000 színű alkotóműhellyel szombaton 14 órától a lakótelepi közösségi házban. A részvételhez regisztráció szükséges a közösségiház@jmmh.hu e-mail címre küldött üzenettel. A Vivárt Budaörsi Szimfonietta időtlen dalamokat szólaltat meg farsangi koncertjén szombaton este 7 órától a Városházán. Ugyanekkor kezdődik a Budaörsi Római Katolikus Egyházközség farsangi bálja a Mindszenty iskolában. Itt a dresszkód a vörös és fekete. Divatdiétákról és veszélyeikről tart előadást Takács Hajni dietetikus a lakótelepi közösségi házban vasárnap 10 órától. Kaca és ecset, humor és festészet címmel tart előadást Balázs Dóra, az Arcmargók blog szerzője, a Jókai Mór Művelődési Ház művészetek sorozatának keretében hétfőn este 7 órától. Ingyenes filmmaratont tartanak a Babtérben vasárnap 15 óráig. A filmek között ismert és elismert dokumentumfilmek és játékfilmek szerepelnek. A részleteket a babtér.hu oldalon találják. És végül, de nem utolsó sorban, Szerelmi háromszögben Istennel címmel tart előadást Nobilis Mário atya a Budaörsi Párkapocs Egyesület szervezésében hétfőn este 7:30-tól a Mindszenty iskolában. A műsor legvégén mutatjuk elérhetőségeinket, mondom is, telefonszámunk 611 522, e-mail címünk bvtv@bvtv.hu. Ha van véleményük vagy kérdésük akár a mai témáinkkal kapcsolatban is, vagy témáinkról, akkor hívjanak bennünket, vagy írjanak nekünk, és tudják, a hétvégén megismételjük az összes heti műsorunkat, szombaton és vasárnap is reggel 6 és délután 5 órai kezdettel. De a honlapunkon és a YouTube csatornánkon is megnézhetik a saját gyártású műsorainkat. Én köszönöm egész heti megtisztelő figyelmüket, kellemes hétvégét kívánok, találkozunk hétfőn, minden jót, viszontlátásra! Városi Magazinnal legközelebb hétfőn 18 órakor jelentkezünk, itt a Budaörsi Városi Televízióban.